Magyarországról jöttem, I've come from Hungary, ahol 1989-90-ig a kommunizmus és az ahhoz kapcsolódó materializmus volt az uralkodó. a country where until 1989 and 1990 it was communism, and that was the mainstream worldview. És fiatal koromban csak egyetlen világmagyarázatot hallottam, ami a materializmus. When I was young, I only heard about one type of worldview, which was the materialistic worldview. A világ ősrobbanással keletkezett, az élet az anyagból, a fajok pedig egymásból. The world started as a big bang, and the species became manifest from one another. What was the last one? Life comes from. And life comes from material. Matter. És amikor a rendszerváltás történt, akkor megértettem, hogy nagyon sok más világnézet van ezen kívül. When the change of regime in Hungary occurred, I understood that there are so many other different ways of looking at the world. There are so many different worldviews. És megértettem, hogy ez a materialista világmagyarázat nagyon felületes és végső soron hamis. And I understood that this materialistic worldview is very superficial and in many cases false. És akkor nagyon felháborodtam, amikor ezt megértettem. Then when I understood this, I became very much outraged. Annyira felháborodtam, hogy a barátommal írtunk egy könyvet. I was so appalled that me and my friend wrote a book about it. A materialista világnézet olyan sok mindent nem tud elmagyarázni, például az állatok ösztöneit. The materialistic worldview cannot explain so many things, including the instincts of animals. De ez a filozófia fogságba tartja sok-sok embernek az elméjét a világon. But this philosophy keeps a lot of people's minds captive. És azt a fogadalmat tettem, hogy megpróbálok hozzájárulni, hogy ez a sötétség kicsit eloszoljon. And I made a vow to myself to contribute somehow for this darkness to get eliminated. 2 éves kutatás előzte meg a könyvünknek a megírását. Before we wrote this book, we did a research for about 2 years. Aztán 3 magyar kiadása jelent meg. Then it had about 3 editions in Hungarian. Aztán itt megjelent az Egyesült Államokban. Then it got published in English in the United States. És egy könyvdíjat nyert. And got an award. És utána elkészült belőle a film. And then we made this film. Azt hiszem, hogy ezen a módon sikerül valamennyire felhívni a figyelmet az ateista, materialista nézeteknek a hiányosságaira. I hope this will be one of the means that we can help to draw attention to the inefficiency of the materialistic explanations. És egy külön fejezetben beszélünk a könyvben a védikus magyarázatról. And there is an entire chapter in the book entitled to explore and present the Vedic explanation. Amit nem nagyon ismernek, legalábbis Európában. Which is not very well known, at least in Europe. My main area of research is in archaeology. The ancient Sanskrit writings of India, especially the Puranas, the historical writings, say that humans like us have existed for millions of years, going all the way back to the very beginnings of life on Earth. But modern science, influenced by the Darwinian evolutionary ideas, says something else. Says that humans like us first came into existence about 150,000 years ago, and they would say before that there were no human beings like us on Earth. There were just different types of ape men and primitive apes and monkeys. So I wondered about that. I decided to look into the history of archaeology to see what the real scientific evidence said. Now, if you look in the textbooks, you're only going to see the discoveries that support
the current Darwinian explanations for human origins, but I decided to look beyond the textbooks. I decided to look into the original scientific reports in many different languages, from the time of Darwin all the way up to the present. And when I did that, I was amazed to find there were many scientists who reported discovering human bones, human artifacts, and human footprints millions of years old, just like the Puranas, the ancient Sanskrit historical writings, tell us. And this evidence contradicts the Darwinian theory of human evolution. I documented that evidence in books like Forbidden Archaeology, which I co-authored with Dr. Richard Thompson, Salthe, and The Hidden History of the Human Race, and other books. So there is a knowledge filtering process that operates in the world of science. Facts and discoveries that go along with the dominant mainstream theories will pass through this knowledge filter very easily, and therefore you'll read about them in textbooks that you study in school and university. But there are facts that do not pass through this filter. To learn about them, you have to look into other sources, like the books I've written. So yes, there is a process of knowledge filtration that goes on in science, not just in terms of this evidence about instincts, complex animal behaviors that cannot be explained by the Darwinian theory of evolution. There is knowledge filtering going on in many areas of science. Tudományon belül nem csak tudásszűréssel találkozunk, hanem magyarázatszűréssel. In the realm of science, we not only face knowledge filtration, but we also experience the explanation filtration. Bizonyos fajta magyarázatokat előnyben részesítenek a tudósok. There are certain explanations that are preferred by the scientists. Általában meg vannak győződve róla, hogy a világon mindent anyagi okokkal kell megmagyarázni. They usually are convinced that everything should be and could only be explained by materialistic explanations. És hogyha valaki valami mást javasol, vannak olyan dolgok, amit egy magasabb értelem segítségével lehet megmagyarázni, akkor tiltakoznak. When somebody proposes that there are certain things that could only be explained by the existence of some kind of higher intelligence, they oppose to that idea. Azt hiszem, hogy ez egy súlyos szűklátókörűség, ami tévútra vezeti a mai tudományt. I'm convinced this is a very serious narrow-mindedness that puts science on a sidetrack. Figyelmen kívül hagyják a léleknek a létezését. They neglect, they ignore the existence of soul. Figyelmen kívül hagyják az elmének, a finom fizikai testnek a létezését. They ignore the mind and Finom. what is it called? The fine body. Sorry. És figyelmen kívül hagyják Istennek a létezését. And they also ignore the existence of God. Ezért bizonyos területeken a magyarázataik teljesen félrevezetőek. Therefore, on certain areas, their explanations completely false. Én azt hiszem, hogy friss vérre van szüksége a tudománynak. I believe science needs a certain kind of fresh blood. A tudósoknak meg kell érteniük, hogy bizonyos jelenségeket csak akkor lehet teljességükben megmagyarázni, Scientists need to understand that there are certain phenomena in the world that could only be explained, hogyha elfogadják a lélek, a finom fizikai test és Istennek a létezését. if they accept the existence of soul, the mind, and God. A legtöbb tudós ma tiltakozik ez ellen. Most of the scientists have objections to that. De én azt hiszem, hogy az igazi tudománynak
Az igazságot kell keresnie, But I believe the true science should seek the truth. és akár az ösztönöket tanulmányozzuk, akár a mikrobiológiát, akár a régészetet, And whether we are studying the instinct, the animal instincts, the microbiology, and what was the last one? régészet. And archaeology. Az igazi helytálló válaszokat akkor tudjuk megkapni, hogyha számolunk ezeknek a magasabb rendű tényezőknek a létezésével. We could only get real answers if we count the existence of the soul, the mind, and God. Máskülönben abba az abszurd helyzetbe kerülünk, Otherwise, we face the absurd situation hogy a tudomány nevében tudatlanságot tanítanak. that in the name of science they teach this science or darkness or what would be your word? Ignorance. Azt hiszem, hogy ez egy komoly probléma. And I think this is a serious problem.